Sziasztok, drágasságok! Nézzünk akkor egy ikerlángos kirakást. Ha úgy érzed, hogy az a személy, akire gondolsz, az ikerlángod, lelkitársad, vagy bármilyen karmikus kapcsolódásban vagytok, akkor kérlek most koncentrálj rá nagyon, vegyél egy nagy levegőt, orromba szálljon ki, és nézzük. Összességében az alapenergetikája ez a mindent vagy semmit, de leginkább mindent. Mindent akarok, mindent érezni szeretnék, megélni, és mindenből sokat akarok. Átment rajtam egy ilyen, nem is tudom, így elkezdett bizseregni az egész testem. Ez kicsit olyan, mikor belenyúlok mindenbe, beleharapok mindenbe. Van benne egyfajta meghódítás is, hogy most minden, amit eddig nem tett meg, vagy minden, amiről lemaradt, ez nagyon jön. Ez egy olyan energia, egy olyan állapot, amikor van az az állapot, amikor túl korán megyünk például férjhez, vagy feleségül, vagy bár, tehát túl korán lépünk bele egy komolyabb kapcsolódásba, eltelik pár év, kilépünk belőle, történik egy töréspont, és akkor ráébredünk, hogy lemaradtam. Na ez a lemaradtam valamiről állapot van nála. Remélem át tudtam ezt adni, és remélem, hogy a példa is jó volt. Habár én most ezzel tudtam igen ezt lefedni, hogy lemaradtam valamiről, és most pótolnom kell. Na, ilyen energiában van jelen pillanatban ez a személy. Jó. Oké, nézzük tovább. Nézzük beljebb. Milyenek a mindennapjai, hogy érzi magát jelenleg ő. Milyenek a mindennapjai, hogy érzi magát ez a személy. Láttok mindent? Jó. Kérek egy tisztázólapot. Nekem ez nagyon érdekes, mert, és már is mondom, csak még egyet kérek szépen, ha kapok, és az is tisztázásként, de nem. Jó. Iszonyat sokat van fejben, de ez megint arról szól, hogy minthogy ez az ő energiája olyan, nem tudom máshoz hasonlítani, egy váltásban van, egy nagyon-nagyon komoly ciklusváltásban. De érdekes, hogy itt nem érzem azt, hogy most egy olyan váltást szeretne, amiben mondjuk szerepelne, és ez nagyon érdekes lesz, amit mondok, párkapcsolat. Megint csak azt érzem, hogy minden, ami nem szolgált, és ezt most tényleg így látom, ami nem szolgálta őt, azt leteszi. Neki van egy elég komoly fájdalma szívterén, és ez látszódik. Tehát aki ennyire fejben van, ennyire fejből működik, az vagy a múltjában, tehát vagy a távolmúltban, vagy a közelmúltban érte valami elég komoly trauma, és szívvel kapcsolatos. Tehát amikor lezárom a szívemet, mert nem akarok vele kapcsolódni. Megint csak ide tudok visszatérni, hogy igen, bele fog lépni egy új korszakba, egy új ciklusba, de ez nem feltétlenül arról fog szólni, hogy ő kapcsolódni akarna a szívével. Egyenlőre ezt látjuk, aztán lehet, hogy ez közben változni fog, és nagyon fontos, az energiák változnak folyamatosan, tehát nem egy fix állapotot látunk, a jelent tény és való, hogy tükrözi, de
picit belelátunk a jövőbe is, minimálisan, de ugye az mindig változik. Oké, tehát összességében akkor is szeretném ezt látni, mert nagyon érdekel. Igen, látjátok, megerősítették a kártyák. Tehát mi az, amiben ő nem akar, a pakli alján a lelkész, utazás, özvegy férfi. Nem akar kapcsolódni ő most nagyon a belső világával. Tehát ilyen lélekszintű kapcsolódás az most nála teljesen kizárt dolog. Rá fogunk kérdezni, hogy miért. Ha kapunk rá választ, akkor örülni fogunk neki. De ez egy önbecsapás, tehát maximálisan ez egy olyan maszk lesz az életében, ha ezt felhúzza, amit nagyon nehezen fog levenni utána. Tehát ez egy hatalmas vállalás lesz a részéről. Oké, nézzük tovább, hogy ez a személy, sőt már most kérdezzük meg, mielőtt elfelejtem, hogy mi okozta az ő életében ezt a hatalmas blokkot. Mi okozta az életében ezt a hatalmas blokkot? Na, gyere akkor ki, ne maradj ott. Júj. Ez egy nagyon-nagyon-nagyon szomorú energia, tehát jaj. Ez amikor hittel vagyunk, bocsánat, egy szituációban, megint csak maximálisan jön a párkapcsolat energia. Tehát, hogy ha ő felvállalt kapcsolatban volt, akkor ugye az ott egy lezárás történt. De ha nem felvállalt kapcsolat, hanem egyszerűen csak egy bonyolult szituáció, akár közted, de ezt mindjárt meg fogjuk nézni, tehát ez akár lehetsz te is, de nem téged érezlek, tehát nem a ti kapcsolatotokat érzem, hanem egy másik egy harmadik személlyel érzem azt, hogy egy lezárás történt. Viszont ez egy nagyon fájdalmas lezárás. Tehát itt neki volt elképzelése, hogy hogyan mennek tovább, hogy mit fognak csinálni, és ez nem valósult meg. Tehát le is zárta magát. Jó. Mivel nem az ő kapcsolatukra vagyok most kíváncsi, hanem a tiétekre, menjünk tovább. Mit gondol veled kapcsolatban? Még egyszer, mert ez most kicsit megzavart. Jó, ez most egy elég specifikus kirakás, hogy igen, kirakásra fog sikerülni, már most érzem, szóval tényleg csak az vegye magára, akivel rezonál. Nézzük. Mit gondol veled kapcsolatban? Ez nagyon sok, de nem baj. Hát kicsit olyan, mintha nem akarna rád gondolni. Tehát, hogy próbálja tartani magát veled kapcsolatban. Tehát elég fontos kártyák. Nem tud döntést hozni, értékes vagy neki. Ott van benne, tehát ott vagy benne, hogy gondolati szinten, hogy mozgatod őt energetikailag. Tehát, hogyha azt érzed, hogy van köztetek egy ilyen megmagyarázhatatlan kapcsolódás, ezt ő is érzi, csak ő blokkolja magában. Tehát ő nem akar erre gondolni, mert hát valószínű felborítanád a teljes életét úgy, ahogy van, mint ahogy ezt... Itt van köztetek olyan, akinél már volt kapcsolat, tehát akik már együtt voltak, és aztán elváltak. Vagy ilyen se veled, se nélküled energiában vannak. Jó, hát összességében ott vagy a gondolataiban, és azt sem mondhatom, hogy ez egy felszínes minőség lenne.
De terhelt állapot van köztetek, és ő ezzel nem akar szembenézni. Tehát munkátok lenne, közös munkátok, amit végbe kéne vinni, vagy végig kéne vinni, de nem tudjátok. Tehát, hogy, és valószínű tükrözitek is egymást. Mert ezen a lapon, és ez hihetetlen, hogy mostanában miket veszek észre a lapokon, ezen a lapon most kifejezetten a tükör jelent meg előttem. És tehát intuitívan is jön elég szépen, hogy azért, amit te érzel, azt ő is érzi. Ha te bizonytalan vagy, azt ő is megérzi, és ő is bizonytalanná válik. Tehát kicsit figyelj a gondolataidra, nagyon-nagyon figyelj a gondolataidra, figyelj arra, hogy mit teremtesz. Ha pedig blokkot érzel magadban, akkor meg főleg ezen a szinten, párkapcsolati téren, akkor igenis kérjél segítséget. Tehát a meditáció nagyon szép és jó, csak ebben az esetben, főleg egy blokkoldásnál nem azt a funkciót tölti be. Mert mostanában jöttök hozzám, és mondjátok, hogy nagyon sokat meditáltok, és ez egy szép dolog, és nagyon jó, és csináljátok, csak az nem blokkoldásra van. Na, haladjunk tovább. Mit érez irántad ez a személy? Mit érez irántad ez a személy? Nézzük. Mit érez irántad ez a személy? Na, még egyet kérek szépen. ez érdekes lesz. Jó. Nem tud nem érezni, és szó szerint ez jön. És konkrétan még a szavakat is hallom a fejemben, hogy nem tudok nem érezni irántad. Tehát, hogy ott vagy neki folyamatosan. Látjátok, jól van. Megmutatkozik, hogy itt már tényleg látszódik, hogy tehát köztetek vannak olyanok, akiknél tényleg történt egy lezárás, újraindulás, tehát egy se veled, se nélküled állapot. Ami mindig kicsit ilyen random érkezik meg az a közös életetekbe. Hú, ezt a szót soha nem tudom, most amióta kint vagyok, és ráadásul más nyelvet is beszélek, még nehezebb lesz a magyar nyelv. Ja, mármint Spanyolországban, bocsánat, nem fejeztem be a mondatom. Visszatérve, ott vagy a lelki, tehát mélyen ott vagy benne maximálisan, de dühíti őt, tehát hogy nem is érti. Lehet, hogy te érzékeled, hogy ti hogy ti kik vagytok egymás számára, sőt, valószínű nálad sokkal tisztábban megjelenik ez a kép, de nála nem. Tehát ő ha egy kicsit nyitott is a spiritualitásra, nincs abban a nyitott állapotban, amiben mondjuk te lehetsz. Ezért nem mindegy, és ezért fontos, hogy milyen energiát közvetítesz felé. Értitek, amit akarok mondani? Jó. De összességében érzéseit tekintve ott vagy benne. De ezt próbálja, hogy is mondjam, minél jobban elnyomni magában. Kicsit olyan, mint hogyha fel tudnád borítani az egész életét, és ezzel tisztában van, és azt is tudja, most jön egy olyan infó, akik együtt voltak, megízleltétek azt, hogy mentek előre, minden klappol, minden jó, és akkor bum, megijedtetek. Úristen, ez hogy lehet? Tehát, hogy ilyen nincs. Én ezt nem tapasztaltam meg eddig, és megijedtetek. Elváltatok. Na, most pedig ott van energetikailag, hogy kéne tovább menni, de együtt. Csak nem tudjátok, hogy milyen eszközt használjatok ahhoz, hogy igenis előre menjetek. Jó, ez egy elég speckó üzenet, tehát kérlek, akkor vedd magadra, hogyha igaz ez rád. Tehát érzéseit tekintve vannak, de nagyon-nagyon-nagyon próbálja ezeket kezelni magában. Hát ő nagyon ego, tehát hogy ott nagyon fejben van.
Jó, mi várható? Mi várható a közeljövőben? Egy hónapot nézzünk. Még egyet kérek, köszönöm. Hát, és direkt 3 lapot kértem, nem többet, 3 lapot kértem. Hát nagyon sok minden nem várható most az elkövetkezendő egy hónapban, mert neki túl kell lépnie egy bizonyos traumatikus élményen, tehát egy energián. Ameddig azon az energián nem lép túl, nem is tud nagyon, hogy mondjam, tovább lépni. Tehát a közös kapcsolódásban nem látok most előrelépést, viszont azt nézzük meg, hogy te tudsz-e neki segíteni. Ezt nagyon sokszor szoktátok megkérdezni, és igazából tudtok neki segíteni, ez a legszebb az egészben, hogy tudsz-e neki segíteni, ez a kérdés. Tudsz-e neki segíteni? Na, tudsz-e neki segíteni? Milyen érdekes. Tudsz neki segíteni, nagyon is, mégpedig nem a túl áradó szeretet energiát mondom, hanem inkább a stabilitás, tehát hogy te ott vagy neki valamilyen formában, ezt az érzést, ezt az energiát kell felé közvetítened. Én nem mondom, hogy most csapd fel a telefont, és írj neki egy litániát, hogy mennyire szereted, és gyere vissza, vagy nem tudom, hasonló. Inkább azt mondom, hogy biztosítsd arról, hogy te ott vagy. Tehát ha te vele akarsz lenni, és ez nagyon fontos, ha vele akarsz lenni, csak akkor, tehát nem azoknak az embereknek szól, akik hezitálnak, billegnek jobbra-balra, hanem akik tudják, hogy igen, én ezzel a személlyel szeretnék lenni, mert érzem, hogy vele dolgom van. És higgyétek el, vannak ilyen lélektársak, és ténylegesen ikerlángok, akik tudják ezt, hogy rendben, nagyon döcögünk, nagyon nehéz, de akkor is én veled szeretnék előre menni, mert ezt a lelkem mondja, nem is az, hogy utasít, de vezérel. Tehát biztosítanod kell arról, hogy várod, hogy ott vagy neki. Nem is az, hogy várod, bocsánat, de hogy ott vagy neki. És fordítva is. Most egy kicsit meg is fájdult a fejem, mert túl sok mindent akartam egyszerre mondani. A szeretet tényleg kulcs ebben a történetben. De akkor is azt érzem, hogy ne zúdítsd rá, nem tud vele mit kezdeni. Tehát, hogy nem tudja kezelni. Más szinten vagytok. Oké, jól van. Jó. Ha tetszett a videó, akkor kérlek nyomj egy lájkot, vagy szívecskét, kommentelj, és drágaságok, nagyon-nagyon szépen köszönöm a rengeteg megkeresést, kommentet, szívecskét, lájkot. Nem reagálok rá, tudom, de most majd elkezdek. Nekem nagyon sokat jelent, hogy írtok. Tehát abból tudok építkezni, és abból látom azt, hogy milyen energiában vagytok, tehát így kollektív szinten. És lehet, hogy most egy picikét inaktív állapotok vannak nálam, de ennek az egyetlen oka, hogy most tudjátok, hogy mikor kijövök külföldre, akkor még többet dolgozom. Akik járnak hozzám, ők tisztán látják, hogy tényleg folyamatosan oldásokat
és konzultációról konzultációt csinálok, de most mindenképp elkezdek visszatérni így a veletek való kommunikációra is. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt vagytok velem. Sziasztok!